Szeretettel üdvözlöm a megjelenteket. Én sportkutatásként tettem részt a kutatásban. A kutatás közepén kapcsolódtam be a munkába, és az elmúlt másfél év együttdolgozásának a tapasztalatairól tudok beszélni. Én 18 éve élem a Nyugdíjtanulmányi Múltból életét, és örültem annak, hogy találsz egy olyan helyet, ahol a véletileg nagy tapasztalati tudásokat át tudom adni. Amikor ezt a lehetőséget megkaptam, abban a pillanatban nagyon megijedtem magától a lehetőségtől, és kétségeim támadtak, hogy vajon meg tudok-e felelni azoknak az elvárásoknak, amiben egy ilyen kutatás esetén részt kell, amilyen tudással rendelkezni kell a kutatásban. Ahogy elkezdtünk a kutatócsoportban dolgozni, a két helyeim egy idő múlva elmúltak, ugyanis azt tapasztaltam, hogy a kutatók csak arra kíváncsiak, és pont arra kíváncsiak, amik az én személyesen megélt tapasztalataim. Ettől még jobban zavarba jöttem, mert valójában nem is a tudásomra kíváncsiak, csak arra, ahogy élem az életem az adott lehetőségek között. Viszont azt csak én tudom, hogy milyenek az adott lehetőségek. Amit megértettem, hogy a saját problémáim, saját életmódom, tapasztalataimról kell így beszélnem. Abban a pillanatban előjött bennem az a kérdés, hogy vajon képviselnem kell-e a sorstársakat. Ha ilyen lehetőséghez jutottam, hogy elmondhatom a saját tapasztalataimat, amik önmagamon messze túlmutatóak, akkor úgy gondolom, hogy ezzel a kivételes lehetőséggel valamilyen módon képviselni kell a sorstársaimat. Mind azért, hogy formálódjon, minél pontosabban formálódjon az a kép, ami a fogyatékos emberekről kialakult, és ami egy információ a fogyatékos emberekről nyilvánosságra jut. A kutatócsoportban nagyon harmonikusan dolgoztunk együtt, de ez a harmónia, ez egy nagy amplitúdójú, nagy kilengésű harmónia volt. Sokszor képviseltünk más álláspontokat, egymástól eltérő álláspontokat, de mindig addig vitatkoztunk, és addig-addig mozgatunk egyéb témát és gondolatot, amíg tudtunk közös pontokat találni, és amíg tudtuk, hogy pontosan értjük egymást, és a kutatók is pontosan értik azt a helyzetet, amit a tudomány elméleti alapjaival kell, hogy összehozzanak. A munkákra volna egy gyakorlati példa, amit szívesen elmondanék. Én, amikor a kutatók anyagait olvastam, nagyon sokszor tapasztaltam, hogy nem értem az adott szövegeket. Nem értem, mert tudományos nyelvezeten írottak, és nagyon sok idegen szó volt bennük. Én magam elkezdtem egy téziszótárat csinálni magamnak, hogy milyen jobban megértsem ezeket a kifejezéseket. Majd ahogy belejöttem ezeknek a szavaknak a használatába és értésébe, én magam is elkezdtem használni ezeket a szavakat, miközben felvetődött bennem, hogy annak érdekében, hogy közkincsé váljon a tudásunk, le kellene fordítani a tudományos írásokat. Voltunk egy konferencián, ahol közösen adtunk elő a tudomány művelőivel,
én, mint pacikvadi mutatótárs, és ők, mint a tudomány speciális művelői, képzett tanulművelői. Az előadás után oda mentünk egy sorstársunkhoz, és megkérdeztük tőle, hogy mit értett az előadásból. Ő őszintén tárgyalói tekintettel mondta nekünk, hogy egy húgot sem értett az előadásunkból, ami nagyon-nagyon meglepődtünk. Én visszakérdezem a biztonság kedvéért, hogy az enyémből sem. És akkor már udvariasabban azt mondta, hogy hát az enyémből egy kicsit többet. Egész úton hazafelé azon gondolkodtam, hogy vajon feladatunk-e lefordítani a tudományos cikkeket az átlagember szintjére, ha átlagember egyáltalán létezik, hogy vajon nem a tudomány demutifikálása-e, ha mi ezeket hétköznapi nyelvre fordítjuk. Ezek, tehát ellentmondásba kerültem a saját felvetésemmel, és most sem tudom, hogy mi lenne az igazán jó megoldás. Mindaddig, amíg nem találjuk meg az igazi megoldást, bár kétségbeink vannak afelől, hogy van egy igazi megoldás, vagy az a legjobban, hogy őszintén a legjobb tudásunkkal együtt csinálunk. Addig is arra gondoltam, hogy nem kell megváltoztatni semmit, semmiképpen nem kell a tudományt lebutítani, a sorstársakat sem kell felokosítani, hanem feltételezve a kellő nyitottságot és odafigyelést, mindenkivel a legmegfelelőbb, a számára is legmegfelelő módon kell kommunikálnunk. A pár szóban elmondanám, hogy mit kaptam ettől a kutatás együttvégzett munkától és a kutatásban való részvételektől. Óriási nyitottságot és azt az élményt, hogy együtt gondolkodhatunk, és együtt formáltuk azokat a véleményeket, amik végül is kölcsönösen elfogadhatóvá váltak a tudomány szempontjából is, és a megélő, a fogyatékossággal élő ember szempontjából is. A legnagyobb hozadékának azonban a saját magamon túlmutató tapasztalatokat tartom, mégpedig azt, hogy a környezetemben nagyon sok mozgássérült, látássérült, értelmi fogyatékos ember van, akikkel én rendszeresen beszélgetek és tartom a kapcsolatot. És amikor elkezdtem beszélni a fogyatékosság tudományról, mondjuk másfél-két évvel ezelőtt, akkor nem tudtam elmagyarázni, hogy mi is a fogyatékosság tudomány. És ma sokkal jobban el tudom magyarázni, sőt, ezzel tudok egy nyitottságot adni az illetőknek, hogy nekik is van esélyük a saját hanguk hallatására, és számtalan olyan beszélgetésben van részem, amikor az egyébként zárkozott és az állapotuktól rosszkedő és lehangolt emberek a lendületet kapnak és kedvet kapnak ahhoz, hogy ő maguk is elmondják azt, ami az állapotukkal összefüggő. Van egy barátnőm, aki nagyon-nagyon nyitottan azt mondta, hogy ha én elmondhatnám, én aztán tudnék mesélni, hogy mik azok a bizonyos események, amikor nem ír az újság, amiről nem ír a tudomány. Sokat keresgéltem, ott kezdeném visszalépve, hogy tapasztaltam folyamatosan, hogy a tudományművelői szakirodalmakból dolgoznak. Én magam is elkezdtem szakirodalmakat keresni, és úgy láttam, hogy igazán
kifolt szakirodalom a participatív kutatók megéléseiből nincsen. Magyar nyelven legalábbis nem találtam. Ezért úgy gondoltam, hogy nekünk kell megírni. És nagyon-nagyon büszke vagyok arra, hogy ennek én is részese lehetek, lehettem, már azon is, hogy az egyik kutatásokban aktívan részt tudtam venni. A kutatásban sok érintett ember vesz részt, rajtam kívül személyesen Kolonics Krisztiánnak adatok meg az a különleges lehetőség, mint ami nekem, hogy részt vehetett, közvetlenül így dolgozhatott a kutatókkal. Krisztián és köztem nagyon nagy különbségek vannak a véleményünket illetően is. A különbözőségeinkben azonban mégis mindig keressük az azonosságokat, és mindig megtaláljuk a vitár keresztüzében azokat a pontokat, amiért mi együtt vagyunk itt. Úgyhogy fel is kérem Krisztiánt arra, hogy most megveszi elő a másság gondolaiban, mint a közösséget, mint az azonos vonásokat továbbiakban. Köszönöm szépen! Megköszönöm Zsuzsának az előadását. Én nekem iszonyatos kevés időm van, úgyhogy én próbálok törfe mondatokba beszélni. Kollégák már beszéltek a szubjektív objektivitásról, a megélt tudásról, a situated knowledge-ról, úgyhogy ezt én nem is feszegetem tovább, hanem van itt persze társadalmilag eléggé kritikus kérdések, de hogy miért is vagyunk participatív kutatók, és miért használhatjuk a tapasztalati tudásunkat. Ha éppen akkor Isaac Newton fejére nem esik az alma, akkor nem tudjuk, hogy mi a gravitáció, ugye? Köszönöm szépen, ezt így gondolom, hogy muszáj az, hogy tudjuk azt, hogy a tapasztalat egy fontos tényező a tudásban. És hát, hogy látszik, hogy nem csak egyen vagyunk, meg nem csak ketten, és nem csak hármon, hanem egy páran végig tárdig állunk, például Pécsen, ami nagy meglepetés volt számomra, hogy én Alexandrát legalább 5 éve nem láttam, és ez egy nagy meglepetés volt számomra. És hát most nem fogom köszönetet nyilvánítani, mint az Oscar díjátadáson, bár megírtam, úgyhogy bárki elolvashatja a véleményemet a csoportról, és hát lépek is tovább. Hát a legfontosabb az, hogy az én munkám az adott tényezőknek az elemzése és az érintettek véleményének nagy rész képviselete, és megpróbálni az egyensúlyt megtalálni a különböző nézetek között. Ugye férfiként eléggé szubjektív voltam, ahogy az előbb ki volt ez mondva, hogy egy férfi nem lehet objektív, csak szubjektív, úgyhogy ezt tartottam is, úgyhogy ebben nem volt probléma. Most nem részletezem tovább, haladnék tovább, hogy esetleg a zárszó fele haladjak. Zárszóként azt tudnám mondani, hogy az elmúlt 2-3 év személyes szerepvállalásom lett, amivel közvetlen képviselhettem az érintett társaimat, ami ténylegesen nagy felelősséggel járt, hiszen amit mondok, az mindenkire érvényes, vagy mindenkire leképezhető. Szóval ez nagyon fontos, hogy az ember tudja, hogy miket beszél. Ez mindig is nagyon fontos volt számomra. És hát ez mindig is. Igen, olyan kutató voltam, aki nagyon sokat vitázott, mert én amúgy is egy ilyen típusú ember vagyok. És hát ugye itt van elég sok szakirodalmat, amit el lehet olvasni, köztük van olyan, amit Vanda és én írtam. A köszönőbeszédben meg van említve a Vanda, hogyha nélküle nem tudnék itt publikálni, és ezt nagyon köszönöm neki, illetve Gyurinak megköszönné, hogy én nem szólhatnék meg, hogyha a Gyuri nincsen. Szóval így igazából ezt tudom mondani, és mivel elég rövid az idő, hogyha valakinek lesz kérdése, akkor szívesen válaszolok, és megköszönöm a figyelmet, és köszönöm, hogy itt voltak.